Szétbasz az ideg. Cover me. Holographic decoy. Hagyd basszalak már meg tégedet is, meg aki jön veled. Engaging the enemy down. Ezt itt... Jaj, te mit itt kap Ali? De számegyenesen nulla vagy öcskös! Airdrop is coming. Mi van kalácsképű? Teams left. Getting close to victory. Megoldom. Jó, hát akkor nem oldom meg. Hogy lőttél a fal mögé? Ez gatyás kilépés. Azért valljuk be, hogy nem te vagy a legélesebb kés a fiúkba, sőt, még a kanalak közt is keresni kell azért. Help them return to the battle. De tesó! Megoldja! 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 Mert én nem vagyok egy cheater, Geti. Na, hát bazd meg a Hagyd basszalak már meg tégedet is, meg aki jön veled. Engaging the enemy. Incoming. De számegyenesen nulla vagy öcskös! megoldom. Jó, hát akkor nem oldom meg. Hogy lőttél a fal Your mögé? teammate has been killed. Ez gatyás Get the dog tags kilépés. and help them return to the battle. De tesó! Megoldja! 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 Mert én nem vagyok egy cheater, Geti. Na, hát bazd meg a nyálat. Jó van, bármikor segbe passzadinthat egy fitymaláda. Your teammate has scanned your dog tag. Wait for the revive flight. Olvasd fel azt, amit küldtem. Na, akkor azt mondja, hogy itt van-e? Tök jó, hogy van egy kis pisztolyom, összvisz. Szép. Na, akkor. Na, köszönj be, Na. ezt mondd a szöveget. Sziasztok, én Rider atya vagyok, üdvözlök mindenkit eme Szent Misén, a vasárnapi misén. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy eljött. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, ámen. Üdvözlöm a hívőket az eme Szent Misén. Az Úr legyen veletek. Vissza a helyedre. Ülj már le. Testvéreim, vizsgáljuk meg a lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkait. A pap és hív, meg mi van? Gyónom mindenható Istenek, és nektek testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Ámen. Ennyi. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok a mai misén. Ezzel a
Mindenkit napi szentmisén, én Ryder vagyok, Ryder atya. The safe zone is collapsing. Köszönöm, hogy mindenki eljött erre a szentmisére. Ígérem, hogy megpróbálom megcsinálni a lehetetlent. Az a Fiú és a Szentlélek nevében, ámen. Üdvözlöm a hívőket a szép szentmisén. Én Ryder vagyok. Az Úr legyen veletek. Testvéreim, vizsgáljuk meg lelkiismeretünket, és bánjuk meg bűneinket, hogy méltóképpen ünnepelhessük az Úr szent titkot. Gyónom mindenható Istennek és nektek, testvéreim, hogy sokszor és sokat vétkeztem, gondolattal, szóval, cselekedettel és mulasztással. Ámen. Köszönöm szépen, hogy ezt a misét meghallgattam. Ryder atya voltam. Sziasztok! Kill. Get the dog Szép tags. napot kívánok a mai misén, üdvözlök mindenkit a vasárnapi misén. Én Ryder vagyok, és mielőtt elkezdjük ezt az egész misét, mondjuk el a mi atyánkot, jó? Mi atyánk, a mennyekbe, szenteltességre te neved, jöjjön el a te akaratod, legyen meg a Airdrop kedvenc has been rangod, delivered. úgy pontosan mindenek fölött, ámen. Hú, bazd meg! Vége a misének, köszönöm szépen, biztos tartottunk. Hélelünk egyet. Na, üdvözlök mindenkit ezen a mai napi szentmisén. Én Ryder vagyok, és ma én fogom megtartani ezt a szentmisét. Mi mind Isten gyermekei vagyunk. Mindannyian. The safe zone is collapsing. Ámen. Egy pillanat. Fogpiszkálómat újra töltöm. Köszönöm. Gyertek, fiaim, és igyunk Istennek a verejtékéből. Ámen. Tessék. Vessük fel a keresztet a falra. Patika.